Mennyivel más az idei Göcsei mezőgazdasági géptalálkozó? Sokkal másabb, mivel minden éven újabb és újabb programokat próbálunk kitalálni, mind a traktorosoknak versenyek részéről, mind pedig a gyermekeknek és felnőtteknek, akik esetleg egy kicsit szabadabban szeretnék magukat érezni, és nem a versenyt nézni. Milyen ügyességi versenyek vannak? Az ügyességi versenyek, van a slalom, van a gyorsulás és a pulling. Ez a 3 kategória van, plusz még a traktoros erősségit hozzáraktuk. A korábbi évek alapján mi a legvonzóbb a közönség számára? A korábbi évek tapasztalatai alapján a traktoros pulling, ami igazán vonzza szerintem az ide látogatókat. Ez magyarul mit jelent egyszerűsített? 2 gép közt melyik az erősebb, tehát ilyen húzóverseny. Köszönöm szépen! Szívesen, én is köszönöm, hogy ellátogatott hozzánk.